Az osztrák-magyar monarchia közjogi értelemben két önálló államba lett, melyeket a közös uralkodó személye, osztrák császár és magyar király, és a közös ügyek külügy és hadügy kapcsolt össze. A közös ügyek vitele a közös külügyminisztérium és a közös hadügyminisztérium feladata. Az uralkodón és a három közös minisztériumon kívül a monarchiának nem volt más közös szerve. A közös hadügyminisztérium, illetve az uralkodó személyes irányítása alatt állt a közös hadsereg, melynek 1889-től császári és királyi hadsereg volt a hivatalos neve. A kiegyezés követő fél évszázad egyike a magyar gazdaság sikertörténeteinek. Bár a fejlődés pontos ütemére megosztanak a vélemények, abban mindenki egyetért, hogy elmaradott. Agrárországból a 20. század elére fejlett, élelmiszeriparral rendelkező és intenzív export tevékenységeket folytató agráripari országgá vált. 1914-ig összesen 114 község és város polgárai számára vált elérhetővé a villamosenergia szolgáltatás. A monarchiának nem volt közös államzászlója, azonban piros-fehér-piros hadi és tengeri zászlója közös volt. Budapest nagyvárosodása a 19. század utolsó évtizedeiben indult el rohamosan a kiegyezés után. Fantasztikus mértékű építkezések indultak el Budapest terén. Szinte az összes híresebb épületünk ebben a korban épült. Rögtön a leghíresebb épületünk a parlament, mellett a gyönyörű Szent István bazilika, illetve a várban a halászbástya, a Mátyás templom és a budai vár átépítése és modernizálása. A nagy körútat, a kis körútat, az Eiffel által tervezett nyugati pályaudvart, a Margit hidat, illetve a Szabadság hidat például, a régi Erzsébet hidat, mivel azóta felújították, a Kossuth Lajos utca végén lévő Clotilde palotát is abban az időben építették, illetve a millennium alkalmából a Hősök terét és az egész Városligetet átépítették. Festészet. A monarchia idején a történelmi és a mitológiai témakörök uralták a festészetet. A korhíres festője Lotz Károly volt, aki a romantika kedvelt témaköreit is megfestette, de az angliai esztéticizmus is jellemezte a műveit. Zeneművészet. A kiegyezés után a magyar zeneélet intézményeit teremtették meg először. Ilyen volt a Zeneakadémia is. A zenei élet felvirágozása is ekkor kezdődött, köszönhetően a magyar úri osztálynak például. Táncművészet. A monarchia a táncművészetekre is jótékony hatással volt, ugyanis több egyesület, egylet, könyvkiadó is megalakult. Az akkori tánckultúra elitjét a Népszínház, az Operaház és a Királyi Színház jelentette. Oktatás. A monarchia idején a kötelező általános iskolai oktatás hatására az analfabetizmus csökkent, azonban még így is jelentős volt. Kulturális látnivalók. A kulturális látnivalók között több ma is áll. Ilyen a budapesti parlament, a budapesti hidak, a pécsi Zsolnai gyár, Herkules fürdő, Tiresz kikötője, stb. Számos látnivaló azonban megsemmisült az idők folyamán, például a főúri kastély. Na, akkor, de akkor így olvassam. Aha. Hát ez így gáz, így kéne mondanom, nem? Indult el. Rohamosan elrontottam. Ha te onnan megmersz mozdulni. Dominik, hogyha megmozdulsz, kitekerjük egy akadályt. Na, de... 3, 2, 1. Ó, Dominik, az ide érsz, Dominik el az egész projekt. Azt mondjuk, Takard a fejed és súnyiban nevet.
Régződik. Érted, a közepénél járunk, te meg így. A gazdaság sikertörténeteinek. Kamera. Bár a fejlődés pontos üteméről megoszlanak a vélemények, abban mindenki egyetért. 1914-ig összesen 114 község is fel. Vakar. Majom. Huhá. Kitések során tudományos ismeretterjesztő és szórakoztató műsorszámokat mutattak be. Huhá.